A civilizáció születése. A második lecke a világról. A civilizáció születése egy roppant kényes téma. Talán mindközül a legkényesebb. Valószínűleg ennek az egész könyvnek ez a legfantasztikusabb része. És ha van olyan pont a könyvemben, ahol elveszíthetem önt, akkor alighanem ez az a pont. A manipuláció törvényei szerint ennek a fejezetnek kellene az utolsó fejezetnek lennie, és csak ezután előállni ezekkel a súlyos kijelentésekkel, miután már 100 és 100 dologban megszereztem az egyetértését. De most mégis muszáj itt az elején előhozakodnom a civilizáció születésével. Mert a későbbi oldalakon újra meg újra vissza kell majd utalnom erre a részre, és mert a civilizáció alapjainak ismerete nélkül a többi sem lenne érthető. De különösebben hihető sem. Magának az emberi civilizációnak a születése egy olyan téma, amely meglehetősen kívül esik a köznapi vagy a tudományos gondolkodáson. Mintha valami kimondatlan tabu lenne. Vagy mintha önmagában olyan mértékben lenne fantasztikus, hogy az emberek többsége kapásból a science fiction vagy a vallás tárgykörébe sorolja. A történelemkönyvek tanúsága szerint az emberi civilizáció keletkezése egy hosszas folyamat terméke volt, nem köthető egy adott időpillanathoz, vagy egy adott helyszínhez, és sohasem hangzott el senki szájából, hogy ezennel megalapítom a civilizációt ezen a bolygón. Sőt, még az is vita tárgya lehet, hogy egyáltalán mit nevezünk civilizációnak, és meddig kell a múlt ködébe vetnünk tekintetünket, hogy megtaláljuk a kezdeti időszakot. Az őskor eleje a civilizáció kezdete? Vagy az ókor eleje? Az őskori hordák már civilizációnak tekinthetők? Vagy a törzsközösségek megjelenése és elterjedése lenne a civilizálódás első lépése? Vagy az első birodalom felbukkanása az első lépés? Netán az írás megjelenése? Hol volt a civilizáció bölcsője? Volt egyáltalán? És ha volt egy pillanat, amikor megszületett, mikor volt az a pillanat? A válaszokat a felvetett kérdésekre én magam sem tudom. Bizonyosságom nincs, csupán információim vannak, amelyek vagy igazak, vagy nem. Szerencsére ez a könyv semmi egyéb, mint érvek gyűjteménye, és minden esetben ön dönti el, hogy egy felvetésemmel mit kezd, vagy kezd-e egyáltalán valamit. George Orwell szerint, aki uralja a jelent, az uralja a múltat is. Saját munkásságom tapasztalataival a hátam mögött a leghatározottabban kijelenthetem, hogy Orwellnek teljesen igaza volt. A hatalom birtokosai számára a múlt meghamisítása minden korban és minden vidéken afféle sport, hobbi és kötelezettség is volt egyszerre. A történelemtudományban ezt úgy fogalmazták meg, hogy történelmi felfogások, történelmi irányzatok vannak, amik idővel változnak. De ez nem fedi a valóságot. A valóság az, amiről Orwell beszélt. A civilizáció szóra a hivatalos anyagok 3 meghatározást szoktak adni, ezek a következők. A barbárság utáni társadalmi berendezkedés. Egy adott társadalmi szintet elérő közösségek felbukkanása. A munka megosztásra épülő közösségek elterjedése. Az 1-es számú definíció tarthatatlan, mivel enyhén szólva szubjektív, a 2-es számú pedig azért hasznavehetetlen, mert igencsak homályos. Ráadásul az első és a harmadik meghatározás ellentmond egymásnak. A vándorló és mindent feldúló, meghódító barbárok történelemformáló jelentőséggel bírtak, volt kultúrájuk, művészetük, vallásuk, és eredményeiket látva biztosak lehetünk benne, hogy meglehetősen szervezettek voltak. Maradt tehát a harmadik definíció. Viszont abban a pillanatban, hogy elfogadjuk ezt a 3-as számú meghatározást, már is belesétálunk egy gondolati csapdába, ami úgy tűnik teljesen elkerülte a történészek és régészek figyelmét. Mert hogy is szól a definíció? A munka megosztásra épülő közösségek elterjedése. Ezek olyan közösségek, amelyek munka megosztásra épültek, és ezek a típusú közösségek földrajzilag nagy területen terjedtek el.
munkamegosztás és elterjedtség. Hogyan történhetett? A világban szétszórtan elhelyezkedő kezdetleges törzsek egymástól függetlenül hirtelen feltalálták a szervezést, és hirtelen rájöttek, hogyha megszervezik magukat és a tevékenységeiket, akkor ezerszer hatékonyabbak lehetnek? Teljes képtelenség, hogy így történt volna. Ez még egy mesében is túl erős lenne. Megszervezni egy közösséget úgy, hogy az teljesen önellátó legyen, óriási feladat. Ez nem olyan valami, amire véletlenül rá lehet jönni, mint például arra, hogy a tűzbe ejtett húst könnyebb rágni. Ma egy jól menő nagyvállalat, amely óriási profitot termel, és amelynek stabil pozíciója van a gazdaságban, nem önellátó. Tehát egy önellátó közösség hosszú távon való fenntartása rendkívüli szervezési ismereteket igényel. Hosszú időn keresztül összetartani egy közösséget, a külső fenyegetettség, az ellenséges csoportulások, az elemek tombolása, a belső viszályok, a vidék biztosította táplálék és építőanyag készletek kimerülése stb. Ellenére hihetetlenül nagy feladat. A szervezéstan egyike a legfontosabb tudományoknak, és jelentősége messze felülmúlja a tűzgyújtás vagy a kerék felfedezését. Az emberi közösségek emberekből állnak. Tehát a szervezést emberek találták ki, az emberek terjesztették el. Emberek. Vagy inkább egy ember. Mert ha egy konkrét személy volt az, aki feltalálta, kidolgozta a szervezéstant, akkor ő volt az a személy, aki kitalálta és megalapította az emberi civilizációt. Az elmúlt 25 évben végzett munkám során mérhetetlen mennyiségű titkos iratban nézhettem bele. Ezek egyikében találtam egy nevet és egy dátumot. A név Anhaido. Az időpont pedig 17 000 évvel ezelőtti. Anhaido egy kiirtott törzs sámánja és egyetlen túlélője volt, és állítólag ő alapította az emberi civilizációt. Nem tudom, hogy mindez igaz-e, de az rendkívül valószínű, hogy tényleg létezett egy ember, aki kitalálta a szervezést, és aki ezáltal megalapította a civilizációt. Talán Anhaidónak hívták, talán sámán volt, talán egy törzs egyetlen életben maradt tagja, talán nem. A kérdés itt az, hogy bárki volt is, aki kieszelte a civilizációt, tudta-e, hogy mit csinál? Vagyis, hogy tudatosan tette-e, amit tett, és hogy volt-e egy olyan pillanat a történelemben, amikor valaki fogta magát, és így szólt: ezennel megalapítom a civilizációt. Vannak bizonyos jelek, amelyek arra utalnak, hogy Anhaido, vagy bárhogy hívták is, pontosan tudta, hogy mit csinál, amikor hozzákezdett munkájához. Anhaido létrehozta az első, mai fogalmaink szerinti államot. Ennek az országnak voltak törvényei, működési szabályzata, hierarchiája, közigazgatása, államformája, érdekei, rövidtávú és hosszú távú céljai. Ez az első állam még ma is létezik. Ugyan nincsenek határai, nincs zászlója, nincsenek ünnepei és nincs himnusza sem, mégis ott van a térképen. A neve civilizáció. Ennek az első államnak a területén jött létre a többi. A világ térképen látható valamennyi ország együttesen alkotja ezt az első államot, amelyet Anhaido hozott létre. A civilizáció nevű államnak van kormánya, van törvénykönyve, van gazdasága, van hadserege, van hírszerzése és van rendőrsége. Hosszú távú célja egyfajta totális szervezettség terjesztése. Államformája pedig rejtett diktatúra. Hogy mik azok a jelek, amelyek arra utalnak, hogy Anhaido pontosan tudta, mit csinál, amikor létrehozta a szervezéstant, és útjára indította a történelem első államát, az emberi civilizációt? A civilizáció jelenlegi felépítése és működése olyannyira sajátságos, és olyannyira beleivódott a civilizáció szövedékébe, hogy egyszerűen elképzelhetetlen, hogy ezt a rendszert valakik menet közben találták ki és vezették be. Nem következhetett be egy ilyenfajta hatalomátvétel. Ha az igazi hatalom tulajdonosai valóban a királyok, a császárok és a főpapok voltak, nem engedték volna meg, hogy egy kívülálló elvegye tőlük a hatalmukat. Mit ajánlhattak volna fel nekik a hatalmukért cserébe, amikor minden vagyon az övék volt, és felette álltak a jogrendszerüknek? Mivel fenyegethették volna őket, amikor minden erő az ő kezükben összpontosult hadseregek és kémszervezetek formájában?
Márpedig tény, hogy az uralkodók jönnek és mennek, elárulják és megölik őket, és a lényeg mégsem változik soha. Ez pedig egyet jelent, azt, hogy az igazi hatalom nem az ő kezükben van, és sohasem volt. A könyv későbbi fejezeteiben vázolásra kerül a rendszer maga úgy, ahogyan az mindennapi életünkben megnyilvánul, egyfajta szisztémát adva a történelem, a média hírei és a napi események értelmezéséhez. Ennek a szisztémának a hatására olyan fokú tudatosság és összefonódás sejlik fel a felszín alatt, amelyet senki nem gondolna valóságosnak, mégis ez a valóság. És ez a valóság először a legteljesebb elutasítást váltja ki az emberből. Azután iszonyú félelmet, végül mélységes dühöt, mert semminek nem kellene úgy lennie, ahogyan van. Anhajdo olyan államot épített fel, amely már a kezdet-kezdetén is meghúzódott a háttérben. Összefogta és kontroll alatt tartotta az emberi közösségeket, a törzseket, a falvakat, majd később a városokat, az országokat és a birodalmakat. A civilizáció az egyik legnagyobb és legbrilliánsabb ötlet az emberiség történelmében. Páratlan a maga nemében. Az intelligencia diadala. Anhajdo, vagy bárki volt is, a történelem egyik legnagyobb géniusza. Sajnálatos, hogy zsenialitását az elnyomás szolgálatába állította. A civilizációt ki kellett találni és létre kellett hozni. Ha a mostani eltűnne, újat kellene a helyére rakni. Ez szükségszerű. Az már nem szükségszerű, hogy a civilizáció az elnyomásra épüljön és tönkretegye az emberiséget. Hogy Anhajdo miért hozta létre a civilizációt, azt nem tudom. Elméleteim ugyan vannak, de egyiket sem áll módonban alátámasztani. Talán tényleg sámán volt, és tényleg egy kiirtott törzs egyetlen életben maradt tagja. Ha ez az igazság, akkor elképzelhető, hogy ezekben keresendő a motivációja. A törzsén belül nem fenyegette veszély, mert fontos ember volt, akire hallgattak, akire odafigyeltek. De a többi törzset nem tartotta a kezében, és ezen majdnem rajta is vesztett. Talán emiatt találta ki, hogy minden emberi közösséget összefog egyetlen hatalmas rendszerbe, amelynek ő áll a középpontjában. Az pedig, hogy ez a rendszer láthatatlan legyen, sámán voltából eredhet, hiszen sámánként a hatalma abból táplálkozott, hogy ő volt az egyetlen a törzsben, aki kapcsolatban állt a láthatatlan szellemvilággal. A civilizáció, azaz az első állam hasonlóképpen épül fel, mint a látható felszíni államok. Van egy kormánya, amit a későbbiekben legfelsőbb kasztként fogok említeni, és van egy közigazgatási rendszere, amely magában foglalja a politikai apparátust, a gazdaságot, a rendfenntartó intézményeket és egyfajta médiahálózatot. Ez a közigazgatási rendszer a mélyvilág. A civilizáció felszínén található az emberek által ismert felszíni világ, amelyben olyan országok vannak, mint például Izland, Szaúd-Arábia, Spanyolország, az Egyesült Államok vagy Ukrajna. A felszíni világot a mélyvilágtól a máz választja el. A máz a média által létrehozott illúzió, egy hamis valóság, ami azon a módon működik, hogy leköti az emberek figyelmét és összezavarja őket a tényeket illetően. A máz a világ összes hazugsága együttvéve. A máz csak van és nem csinál semmit. Semmi misztikus nincs a létezésében és a működésében. A mélyvilág folyamatosan látható, és látható az is, hogy a máz állításai hazugságok. Én látom a mélyvilágot. Látom, ahogyan működik. Ennek egyszerűen az az oka, hogy nem hiszek a mázban. Mindegy, hogy a média milyen hangosan és milyen hosszú időn át szajkóz valamit, én tudom, hogy nem igaz, és ezért elutasítom. Így a máz nincs rám hatással. A máz elutasítása nem azt jelenti, hogy valaki nem néz tévét. Ha hisz egy 2000 évvel ezelőtt írt pergament tekercsben, akkor hisz a mázban. A máz bizonyos értelemben rá van erőltetve az emberekre, hiszen a médiától visszhangzik az egész világ. Mégis bárki bármelyik pillanatban teljesen félredobhatja a média által felkínált hamis valóságot, és mindössze emiatt az elutasítás miatt megláthatja a mélyvilágot. A legfelsőbb kaszt kapcsolatban áll a mélyvilággal, és a mélyvilágon keresztül irányítja az egész civilizációt, annak minden részét. A világot hálózatokon keresztül irányítják, ezek a hálózatok természetesen rejtettek.
Az egyik hálózat a gazdaságot irányítja, a másik a politikát, a harmadik az erőszakipart, a negyedik az ideológiát. Az erőszakiparhoz tartozik a bűnözés, a háború, a háborús fenyegetettség, a hírszerzés, a fegyverkezés, a haditechnika fejlesztése és az egészségügy. Az ideológia hálózatához tartozik a teljes média mindenfajta ideológia kieszelése, elterjesztése és kontrollálása. Én az ideológia hálózatban dolgoztam, mint professzionális hazudozó. A legfelsőbb kaszt azért hozott létre 4 hálózatot, hogy senki ne lásson át mindent, és hogy a hálózatokat egymással kontrollálni lehessen. A civilizáció hierarchiája rendkívül zárt. Az információ áramlást a legszigorúbban kontrollálják. Senkit nem avatnak be többen, mint amennyi a munkája eredményes elvégzéséhez minimálisan szükséges. Csak azok ismernek minden titkot, akik legfelül vannak. A legfelsőbb kasztból vagy a mélyvilágból még soha senki nem lépett ki a nyilvánosság elé, hogy a valóságról, a világ igazi arcáról beszéljen az embereknek. A történelemben még soha senki nem tett ilyet. Én vagyok az első áruló.